Sziasztok! Azt hiszem, hogy nagyon sokféle élethelyzetben láthatok már, de a lakásomat, az otthonomat eddig nem mutattam meg, és az nyilván nem véletlen. Most is csak azért teszek kivételt, mert nagyon sokat beszéltem egy bizonyos háztartási eszközről, ami egy robotporszívó, ami gyakorlatilag amióta megérkezett az otthonomba, az otthonunkba, megkönnyíti az életünket. Megmutattam a kis galádot, aki miatt be kellett szereznem. Eszméletlen mennyiségű macskaszőr volt itthon nálam, és folyamatosan küzdöttem, és nagyon sokféle porszívót kipróbáltam, és gyakorlatilag mindegyik kikészült viszonylag hamar, de ő nagyon bírja a strapát, és egyébként az is nagyon érdekelt, hogy a cicáim hogyan fogják fogadni, mennyire fognak esetleg tartani tőle, vagy mennyire kezdenek el vele játszani, de azt hiszem, hogy nagyon-nagyon jól megvannak vele, és hát a lakásom csillog-villog, és egész más így hazaérkezni. Úgyhogy próbáljátok ki ti is, csak ajánlani tudom. Szia!